Sziasztok! Ebben a videóban szeretnék egy kicsit nektek arról beszélni, hogy hogyan is alakult ki ez nálunk, hogy heti menüket tervezek, és hogy honnan indultunk, milyen előnyei vannak, és hogy most jelenleg ez hogyan is működik nálunk ez a folyamat. Azért gondoltam, hogy csinálok ennek egy külön videót, mert többször van, hogy írjátok, hogy tök jó menüket tervezek, hogy jó látni, hogy így előre gondolkodom, hogy miket teszünk, meg hasonló. És voltak is páran, akik kérdezték, hogy de ezt én hogyan is csinálom úgy igazából. És erről így részletesen még úgy soha nem beszéltem. Talán így hébe-hóba egy-két dolgot így említettem, de talán egy ilyen összefogó videó segít abban, hogyha te még ezt nem csinálod, és esetleg szeretnél belekezdeni, vagy csak kíváncsi vagy arra, hogy ez akkor mikkel is jár, mik az előnyök, mert szerintem ez az egyik legfontosabb talán, és hogy ezt hogyan tudod alkalmazni a mindennapokban, akkor talán hasznos ez a videó neked, de remélem, hogy azok is, akik már egy kicsit így ebben benne vannak, érdekesnek találják ezt a videót. Nagyon kíváncsi vagyok a véleményetekre, majd így miközben beszélek dolgokról, hogy ti ezt hogy látjátok, milyen gyakran terveztek ennyire előre, mennyire működik ez nálatok, mik a kihívások esetleg. Szerintem azért is fontos, hogy ezt így megosztjátok, nem csak velem, hanem így a nézőkkel is, mert főleg azok, akik még úgy nem kezdtek ebbe bele, vagy nehézségeik vannak, esetleg tudnak akár tippekből is, amiket ti írtok tanulni, plusz esetleg azok a dolgok, amiket én elmondok, tudnak ebben segíteni. Akkor szerintem kezdjük is azzal, hogy mi sem terveztük így meg a heti menüket hétről hétre. Szerintem talán a legnagyobb löketet egyrészt a Covid is hozta, annak köszönhetően, hogy itthonról tudtunk dolgozni, és nem a munkahelyi kantinban ettünk, vagy esetleg rendeltünk. Ekkor indult el legjobban az, hogy én elkezdtem itthon főzni. De már ezelőtt is megfordult a fejemben, hogy változtatnom kéne egy kicsit azon, hogy mit is eszem, ugyanis nekem azért úgy vannak a gyomrommal néha így gondok, és vagy akkor inkább azt mondom, hogy voltak a gyomrommal így néha a gondok. Túlságosan érzékeny volt így alap élelmiszerekre, vagy legalábbis én azt gondoltam, hogy alap élelmiszerek. Nem szeretnék ebbe úgy nagyon a részletekbe belemenni, a lényeg, hogy mentem el különböző vizsgálatokra is, meg hasonló, semmi kimagaslót nem találtak, leginkább azt, hogy a laktózmentes termékeket javasolják inkább, vagy még akkoriban a tojás is olyan volt, amit szinte teljesen kiiktattam az életemből, de majd beszélek erről még egy kicsit. És ugye szerintem sokan vagyunk így ezzel, hogy mindig felmerül a kérdés aznap, vagy esetleg előtte nap, hogy ma vagy holnap mit eszünk, és nálunk is ez rendszeresen volt, és nem azért, mert esetleg mi nem lennénk hasonlóak, tehát mi az Ákossal szerintem 90%-ban ugyanazokat az ételeket szeretjük, tehát ilyen szempontból nagyon szerencsések vagyunk, hogy nem az van, hogy kétféle dolgot kell csinálnom folyton, mert én nem eszek meg valamit, vagy esetleg ő nem eszik meg valamit, tehát ez mindenképpen mindig is segített az étkezésünknél, hogy egyfélét kellett csak főzni. Meg régen tényleg az is zavart már, hogy heti 3-szor biztos, hogy elmentünk a boltba, mert egyszer vagy a kenyér fogyott el, egyszer vagy a tej fogyott el, vagy pont már nem volt zöldség a vacsorához a felvágottak mellé, és akkor ilyen apróságok miatt el kellett menni, ami ugye plusz idő. És a legrosszabb meg szerintem az volt, hogy ha nem volt kedvünk esetleg boltba menni, akkor rendeltünk, és hát annál drágább meg nagyon nincsen, hogy megoldjuk a vacsorát akár, vagy egy ebédet, mint hogy rendelünk valamit. Sok dolgot csináltunk másképp, mint amit esetleg most láttok videókban, és én azt gondolom, hogy tényleg a legnagyobb löketet nekem az adta, amikor már nagyon zavaró volt az, hogy nem tudom pontosan, hogy akkor mit is eszek, és hogy most mi okozza esetleg a gyomor problémákat, és szerettem volna kitapasztalni azt, hogyha oké, én kezdek el itthon jobban főzni, akkor hasonló problémák vannak-e, vagy hogy ne együnk annyi esetleg készételt, mirelit kaját, meg hasonló. Tehát szerintem sokan vagytok így, ahogyan mi voltunk esetleg, és tényleg ezért gondolom azt, hogy talán ez a videó egy kicsit motiválhat másokat arra, hogy
hogy változtassanak ezen, mert 5 ok is lesz arra, amiért tényleg megéri ez a heti menü tervezés. Amit még esetleg rólunk tudni kell, mielőtt belemegyek abba, hogy mi is az az 5 ok, amiért szerintem ez teljes mértékben megéri, az az, amit már említettem, hogy mi 90%-ban ugyanazokat az ételeket szeretjük, tehát ez nagyon megkönnyíti, és tudom nagyon jól, hogy sokan írjátok mindig, hogy te nagyon szívesen csinálnál azt, amit én megcsináltam, de esetleg a párod, férjed, család nem szereti, és akkor így nem tudod megfőzni. Tehát ezt amúgy szomorúan olvasom, de közben meg is tudom érteni, mert minél nagyobb a család, annál nehezebb azért alkalmazkodni. Tehát biztos itt is, hogyha nagyobb lenne a család, akkor valószínűleg én nekem is 2 félét kellene főznöm. Amit sokan láthattok, vagy hát nem láttok a bevásárlós videóknál, az az, hogy szinte egyáltalán nem veszünk nasikat vagy rákcsákat. És ez is igazából, most nem azt mondom, hogy ez már közel 10 éve így van, de egy 7-8 éve biztosan, mert egyrészt a csokitól most ugye hízik az ember, de én érzem is azt, hogy nem azt mondom, hogy allergiás vagyok rá, vagy bármi, de inkább a cukor az, ami zavar, hogy konkrétan érzem, hogy egy kicsit úgy viszket a bőröm, meg hasonló, tehát nem annyira fogyasztjuk már ilyen nagy mennyiségben. Tehát igazából mi ilyen táblacsokikat, meg hasonlót, ezt általában ajándékba szoktuk kapni, hogyha valamilyen alkalom van, de az, hogy én elmenjek a boltba és valami édességet vegyek, ilyen szinte már egyáltalán nincsen. Ugyanez igazából a cukros üdítők. Tehát mi szűrt vizet iszunk, hát én szerintem már 6-7 éve ez is biztosan, hogy semmilyen üdítő itt nincsen, csak akkor szoktunk venni valami nagyon egyszerűt, amikor vendégek jönnek, de a közeli barátok meg már mind tudják azt, hogy mi ilyet nem iszunk, vagy nem szoktunk itthon tartani, és akkor sokszor mondják, hogy hoznak ők, amit ők szeretnének inni, tehát ez tök jól meg van oldva, és megmondom őszintén, ennek köszönhetően igazából mi szerintem 2 havonta egyszer járunk üvegeket visszaváltani, mert addig tart, míg dolgok összegyűlnek, hogy megérje nekem elmenni a repontra üvegeket vagy műanyag palackokat visszaváltani. Ezt még itt szerettem volna említeni, és hogy ezek is azok a dolgok, amik pluszban hozzájárultak ahhoz, hogy milyen eredménye van most az étkezésünknek, és akár az egészségünknek is. De amúgy még esetleg a teánál is, teát azt szoktam venni, de például nem cukrozom egyáltalán, és citromlevet vagy gyömbért is néha így szoktam belerakni, de cukor, tehát már nagyon régóta nem teszek bele cukrot egyáltalán, tehát inkább jobb minőségű teát veszek, amit nem kell ízesíteni. Akkor el is tértünk ahhoz a részhez, amit 5 pontra osztottam, hogy miért éri meg számunkra legalábbis az, hogy heti menüt tervezek. Az első, az biztosan az, hogy pénzspórolás, hisz listával megyek a boltba, tényleg mindent részletesen leírok, hogy mire van szükség, és szinte csak azt veszem meg. És ezáltal nincsen az, hogy random vásárolok valamit, ami ebből majd valami lesz, és aztán nem lesz belőle semmi, és esetleg meg is romlik, nem használtad fel, elfelejtetted. Tehát, hogy ilyen például már nagyon régen volt, hogy valami lejárt, és ki kellett dobnom. Tehát tényleg nem emlékszem rá, hogy ez mikor volt utoljára. Mert tényleg azokat a termékeket vásárolom meg, amit tudom, hogy el is fog fogyni az adott héten. Ha valami olyasmit veszek, ami nem fogy el a héten, azok általában tartós élelmiszerek, illetve ezáltal, hogy rendszeresen heti menüt tervezek, ugye többet is főzök, sokkal jobban tudom azt, hogy miből mennyit fogyasztunk. Tehát nincsen az, hogy felvásárolok valamit, mert azt gondolom, hogy ennyi majd biztos elfogy, és végül nem fog elfogyni. Tehát ebből is csak arra akarok utalni, amit az előbb mondtam, hogy nem kerülnek dolgok kidobásra, mert tudom azt, hogy mi az a mennyiség, amit mi elfogyasztunk. Tehát tudom az adott héten, hogy mikor nem vagyunk valami miatt itthon, akár vacsorára, vagy hétvégén, vagy hasonló, tehát ennek megfelelően veszem a felvágottakat, a zöldségeket, a gyümölcsöket, amik esetleg hamarabb megromlanak. Mert amúgy tényleg, hogyha visszatekintek arra, amikor még Covid alatt is ugye, hogy itthonról dolgoztunk, vagy hát dolgozunk, és elmentünk heti 3-szor egy kifőzdébe, és ott hagytunk csak 3 nap miatt 15 000 forintot kettőnkre,
akkor így belegondoltam, hogy hát ennyiből azért már főzhettem volna egész hétre is. És tényleg ilyenkor, amikor ezt kiszámolom, hogy mi lett volna, ha, és most meg, hogy már nem vesszük ezeket az ételeket a kifőzdében, hanem tényleg bevásárolok és abból főzök, látom azt, hogy mennyivel kevesebb a kiadásunk egy hónapban ezekre az élelmiszerekre. És itt szeretném még azt is leszögezni, hogy ez nem jelenti azt, hogy esetleg egy hónapban kétszer ne rendelnénk valamit, akár vacsorára, egy pénteken vagy egy szombaton, egy pizzát vagy hasonló, hogy filmnézéshez, meg ilyenek. Tehát ez így bőven belefér, hogy akkor ezek a rendelések legyenek, vagy akár az, hogy elmenjünk valahova beülni egy vacsorára. Egy étterembe szoktátok is látni, hogy Instán azért elég aktív vagyok, tehát szoktátok látni, hogy merre járunk és miket eszünk. Tehát, hogy ezt nem szeretném magunktól megvonni, meg itt még azt is ki szeretném hangsúlyozni, hogy ez nem is azt jelenti, hogy mivel listával megyek, ezért megvonok dolgokat magunktól, mert hogyha valamit megkívánunk, akkor persze megvesszük, de itthon mindenképpen akkor mérlegelem, vagy akár újra gondolom azt, hogy változik-e emiatt esetleg a heti menü, vagy mindenképpen meg kell egyezni azt, hogy valamit el kell fogyasztani az adott héten. Tehát ez tényleg nem arról szól, hogy nem eszünk finomakat, vagy hasonló, inkább az, hogy tudatosan vásárolunk. A pénz mellett a másik legdrágább dolog az idő, és ezzel tényleg, hogy heti egyszer megyek csak el bevásárolni, rengeteg időt megspóroltam magamnak, nem csak amiatt, hogy csak egyszer kell elmenni a héten a boltba, de az is, hogy nem kell gondolkodjak azon, hogy most akkor mit főzzek, mi van itthon. Tehát ezek is ugye mindig idők egy adott napon, hogy most átnézed a hűtőt vagy a mélyhűtőt, hogy mit lehet ebből összehozni. Tehát lehet, hogy te akár heti kétszer is elmész a boltba, de hogyha tudatosan mész, hogy tudod, hogy mit fogsz főzni, akkor ettől függetlenül tudsz időt is, meg pénzt is spórolni szerintem, mert tisztában vagyok vele, hogy nem biztos, hogy mindenki tud így egy hétre előre vásárolni, mert még nem tudjátok, hogy mit szeretnétek enni a hétvégén. Attól függetlenül, ha a boltba mész, akkor érdemes előtte ezt átbeszélni, átgondolni, mert többször volt már, hogy írtátok, hogy hát, hogy a boltban kitalálom, hogy mi lesz, mert hogy éppen mi az akciós, és értem én ezt is, hogy figyelni kell az akciós termékeket, de egyrészt ugye van már újság, van az applikáció, amit előre meg tudsz nézni, és az egy hatalmas segítség a vásárláshoz. A következő előny, és ez talán nekem a legfontosabb, az az, hogy változatosabban és egészségesebben étkezünk. Tehát tudom, hogy mit eszem, mit teszek az asztalra, és hogy abban mi van. Itt szeretném már előre elmondani azt, hogy az elmúlt 1-2 évben rengeteget javult a helyzet a gyomrommal kapcsolatosan. Most is néha van, hogy ha nem tudom, nehezebbet teszek, tehát zsírosabbat vagy fűszeresebbet, akkor felborulnak a dolgok, de 90%-ban sokkal jobb a helyzet, és én úgy gondolom, hogy ez tényleg annak köszönhető, olyan ételek kerülnek az asztalra, ami egyrészt nem tartalmaz rengeteg tartósítószer, tehát igyekszem itthon mindent nulláról elkészíteni, de természetesen azért nálam is vannak limitációk, tehát például most nem tudom, húsleves kockát nem állok neki gyártani, vagy húsleveslé, alaplé nincsen lefagyasztva a mélyhűtőbe, de értitek, tehát hogy egész jól szerintem kiiktattam a bevásárlásaimból azt, hogy valamilyen instant dolgot vegyek, Mirelit-árut soha nem láttok, hogyha bevásárolni megyek, és itt most a Mirelit alatt azt értem, hogy ezek a rántott dolgok, fasírtok, nem tudom, tehát amit itthon meg tudok csinálni. És nekem ez a legpozitívabb eredménye ennek az egésznek, hogy sokkal jobb a közérzetem, és úgy érzem, hogy ha nem is minden nap eszek egy nap, nem tudom, 6 féle zöldséget, meg gyümölcsöt, de maga az ételek, a főételek, amik az asztalra kerülnek, azok egészségesebbek, mint hogyha már készételt vennék, vagy valamilyen Mirelit-árut. És amúgy abban, hogy változatosan együnk, már láthattátok előző videóban, amikor, hát nem is tudom, lehet, hogy volt egy külön videóm, ahol a receptkönyvemet bemutattam, de hogy nekem van egy ilyen kis receptfüzetem, ami igazából egy
fényképalbum, és akkor ebben vannak a fényképek az ételekről kinyomtatva, amiket csináltam, és úgy döntöttem, hogy ez egy olyan étel, ami máskor is el fog készülni, akkor ezeket ide beleraktam. Többen írtátok már, hogy elkezdtetek hasonlót csinálni, és szerintem ez azért is fontos, mert amikor egy hétvégén leülök, és egyrészt átnézem a hűtőt, meg a spájzt, hogy mélyhűtőt, meg a spájzt, hogy mi van itthon, és hogy akkor jövő héten mit tegyünk, átnézem ezt a füzetet, kiválasztok 3-4 dolgot, és ugyanígy megkérem az Ákost is arra, hogy válasszon 3-4 dolgot, és akkor a kettőnek a kombinációjából lesz megtervezve a heti menü, így akkor mindenki, amit választott, abból valami ki lett választva, és bekerült a heti menübe. Úgyhogy én azt így csinálom, és amikor ezt így megtervezem, mindenképpen figyelek arra, hogy nem tudom, ne egész héten tésztás ételeket tegyünk, tehát a köretek szempontjából rizs, tészta, krumpli, bulgur hasonló, saláta, ezek legyenek változatosak, ugyanígy akár a húsfélék, és amit már kihangsúlyoztam egy előző videómban is, hogy még jobban oda szeretnék figyelni arra, hogy többször legyen olyan étel, ami húsmentes. Tehát, hogy ezt szerint csinálom az egész hétre a menütervet. Ilyenkor mindig az ebédre fókuszálok leginkább, mert reggelire, mint tudjátok, mi hétfőtől péntekig szinte a zappehelynek valamilyen formáját esszük reggelire, legyen az egy ilyen egy éjszakát hűtőben töltött zapkással, vagy csinálok granolát, és akkor azt joghurttal, vagy esszük ezt a proteinműzlit, amit a Lidlben lehet venni. Tehát ezeket variáljuk, és akkor hétvégén van az, hogy reggelire van kenyér és felvágottak, tojás, meg hasonló. És akkor hétköznap a vacsora az, ami ugyanígy akár valami meleg, hogyha megmaradt ebédről, vagy csinálok kenyeret, mint tudjátok, és amúgy szerintem ez is nagyon sokat segített nekem, hogy saját kenyeret eszünk. Nagy ritkán van, hogy valamiért, kifliért elmegyek, mert esetleg pont nem etettem úgy a kovászt, meg hasonló, tehát szükség van kiflire, vagy kenyeret már nagyon ritkán vettem, tehát inkább kiflit szoktam venni, ilyen nosztalgia kiflit, meg ilyen nagy tortilla alapokat, tehát hogyha tudom, hogy valamilyen burítót vagy ilyen wrappet szeretnék csinálni, akkor amiatt nagy tortilla alapot veszek, mert a kicsit azt már itthon megcsinálom, és amúgy meg a kovászos kenyeret esszük, bagelt szoktam csinálni, szoktam már kiflit is csinálni amúgy, tehát tényleg szerintem ez nagyon sokat segített, hogy a kenyér is, amit az ember szinte nap mint nap fogyaszt, az nem bolti. És tisztában vagyok vele, hogy azért ez rengeteg idő, és erre végképp nincsen nagyon sok mindenkinek ideje, de még így is azért azt gondolom, hogy vannak egyszerű megoldások arra, hogy pékáru legyen otthon, akár így előre tervezve, tehát meal prep formájában is, hogy akkor tényleg olyat tegyél, amit te csináltál, de mondom, ez már tényleg egy extrémebb verzió, tehát tök megértem, hogyha erre nagyon sok mindenkinek nincsen ideje. A negyedik, ami szerintem egy előny, az az, hogy stresszmentesebb az egész hét. Mert már tényleg attól, hogy ma mit tegyünk, holnap mit tegyünk, már heróton volt, és nem csak amiatt, hogy most esetleg én kérdeztem meg az Ákostól, vagy az Ákos kérdezte meg tőlem, így összességében, hogy most tényleg hát már most miért nem tudjuk megbeszélni, hogy mi legyen így a következő időszakra az ebéd, és akkor jó, akkor szaladjunk ki ezért, jó, akkor rendeljünk ezt, tehát hogy ez már nem volt szerintem vállalható, úgyhogy tényleg ez, hogy hétvégén ezt megbeszéljük, elmegyünk a boltba, és akkor megvan egész hétre, hogy mi fog készülni. Mindig csak arra kell figyelni, hogy előtte este, ha a fagyasztóba raktam a húst, akkor azt vegyük ki, hogy kényelmesen kiolvadjon a hűtőben. Meg azáltal, hogy rendszeresen átnézem a spájzt meg a mélyhűtőt, már tisztában vagyok azzal, hogy mi van a mélyhűtőben, mi van a spájzban, kb. Annélkül, hogy belenéznék, és ez is úgymond egy kicsit megnyugtat, hogy most mondom azt, ki kell találni az ebédet a jövő hétre, akkor már mondom előre az Ákosnak, hogy a mélyhűtőben van ilyen meg ilyen hús, melyiket szeretné, miből mit csináljunk, és nem kell megnézni. Tehát, hogy ez is úgymond időt is spórolok, hogy nem kell ezeket megnézegetni minden egyes alkalommal, és sokkal jobban
tisztában vagyok azzal, hogy mi van itthon. Mert nekem ez mindig ilyen plusz stressz volt, hogy akkor jó, akkor most nézzük meg, akkor most mi van, jó, ez nincsen, akkor azt nem tudunk csinálni. Tehát értitek, szerintem ez nagyon sok terhet le tud venni az ember válláról. Meg azzal, hogy esetleg gyakrabban kezdesz el főzni, sokkal jobban kialakul benned az, hogy egyes alapanyagokból, ami otthon megtalálható, mit tudsz összehozni a héten. Tehát én is először, mint mondtam, megnézem, hogy mi van itthon, és akkor oké, akkor igazából emiatt nem is kell boltba menni, mert ezt össze tudom dobni. Tehát például pont holnap lesz az, hogy tudom, hogy mi van itthon, és már még holnap nem kell elmennem a Lidlbe bevásárolni, hanem csak holnap után ráérek elmenni. Tehát akár ezt is egy kicsit jobban ki lehet húzni, és mégsem mész akkor olyan gyakran a boltba. Tehát ez szerintem sokat tud segíteni abban, hogy a kreativitásod is egy kicsit kialakul, hogy milyen alapanyagokból mit is lehet összehozni. És az 5. szerintem, ami lehet, hogy most sokaknak ez nem számít, de mert ez szerintem kihat az egész életedre, az az, hogy ez a tervezési készséged, ez sokkal erősebb lesz. Tehát, hogy amikor meg kell tervezni az egész hetet, akkor lehet, hogy az első alkalommal leülsz, és nehézkesen megy, de a végére tök jól belejössz, és már úgymond, nem azt mondom, hogy élvezed megtervezni a heti menüt, meg hasonló, de sokkal flottabbul megy, mert jobban át tudod gondolni azt, hogy akkor mi is legyen az étel, hogy mi volt múlt héten, mi volt előtte héten, hogy egy kicsit az is változatos legyen, hogy ne az legyen, hogy oké, akkor múlt héten volt bolonyai, akkor legyen jövő héten is bolonyai. Tehát, hogy értitek, hogy ebben is legyen egy kis variáció. És amit az előbb még nem mondtam, amikor a receptfüzetet mutattam, hogy szerintem, ha te most új vagy ebben az egészben, hogy hogyan is álljál neki heti menüt tervezni, én még azt tudom tanácsolni, hogy írjál össze 20 ételt, amit ti, a család nagyon szeret. És hogyha ez a 20 étel megvan neked, akkor egy hónapra letudod az egészet, és ezt tudod variálni, és akkor idővel ehhez jönnek hozzá újabb és újabb ételek. Tehát legyen egy 20 étel a tarsajodban, amit egyrészt úgy érzel, hogy el is tudsz készíteni, ezek nem kellenek, hogy bonyolult ételek legyenek, de 20 étel, amit megeszik a család. És így van miből kiindulni így a heti menütervezésre. Úgyhogy én tényleg ezt tudom tanácsolni, hogy legyen 20 étel, most olyan mindegy, hogy az leves vagy főétel, akár desszerteket is felírhatsz, és azt is tudod variálni, de hogyha már főételekkel elindulsz, akkor az egy nagy segítség. És most nem kell mindenkinek, nem tudom, kinyomtatni, meg hasonló, de szerintem érdemes, ha csinálsz is esetleg fényképet arról, amit készítettél, a telefonodban egy külön mappában tárolgatni ezeket. És akkor azt átnézni, hogy akkor jövő héten mi legyen az ebéd. Na, de akkor szerintem erről most így hirtelen eleget beszéltem. Még amit itt a tervezési készségnél szeretnék mondani, hogy annak köszönhetően, hogy ezt javítod, sokkal kevesebbet fogsz tényleg pazarolni. És szerintem a legrosszabb az, hogy amikor elmész bevásárolni, megveszel random dolgokat, amit mondtam is az elején, és aztán sok mindent nem használsz fel, vagy megbontasz, aztán elfeledkezel róla, aztán ki kell dobni. Tehát tényleg mi is, és nem tagadom, tehát régen mi is sokszor dobtunk ki, akár készételt is, mert jó, akkor ezzel tök megfeledkeztünk, ott volt a hűtőnek a mélyén, vagy akár már nem tudom mióta volt ott a mély hűtőben lefagyasztva. Ezáltal ezek biztos, hogy limitálva lesznek, és szerintem ez nektek is egy jobb érzést ad, hogy nem lesz valami kidobva a kukába, mert persze, hogyha van, nem tudom, házi állat, akkor az egy nagy segítség, de gondolom értitek, hogy mire gondolok, tehát, hogy ne legyen az, hogy úgymond pénzt dobsz ki a kukába. Ez lett volna akkor ez az 5 előny, amit én úgy gondolom, hogy a heti menütervezéssel el lehet érni, és itt a végén szerettem volna még egy kicsit arról beszélni, hogy akkor most nálunk ez hogyan is néz ki így összegezve, hogy mi a folyamata ennek az egésznek. Részben említettem már azt, hogy ez úgy néz ki nálunk, hogy hétvégén
átnézem a spájzt, a mélyhűtőt, felírom a dolgokat egyrészt, ami kifogyóban van, vagy úgy láttam, hogy elfogyott, mert akkor az felkerül a bevásárlólistára, illetve abból az alapanyagokból, amik itthon vannak, elkezdek gondolkodni azon, hogy mit lehetne csinálni a jövő héten. És akkor ezután van az, hogy én is átnézem a receptfüzetet, mint mondtam, meg az Ákos is, kiválasztunk 1-2 ételt, és összeállítok. Általában 4 étellel szoktam számolni, hogy mit főzök egy adott héten, mert legtöbbször 2 napra szoktam főzni, de sokszor van olyan, hogy valami egy evésre elfogy, vagy egy adag marad csak, és akkor azt valaki megeszi vacsorára. És erről jut eszembe, hogy szerintem, ami még egy nagy előnye ennek, hogyha gyakrabban kezdesz el főzni, és akár a tervezésnél is fontos, hogy sokkal jobban tudod azt, hogy amúgy mennyit is esztek igazából. Tehát nincsen az, hogy elkezdesz megfőzni, nem tudom, 2 kiló pörköltet, most mondok valamit, és csak 2-en vagytok, mert akkor persze, hogy 3 napig azt teszitek, vagy bekerül a fogyasztóba, és akkor ott el lesz felejtve. Tehát, hogy sokkal jobban ráérzel arra, hogy tényleg mi is az a mennyiség, ami elfogy, és akkor ennek megfelelően veszed csak a húst. Tehát nem vásárolsz fel több kiló húst, mert nem tudod, hogy majd mi lesz belőle, és akkor azból mennyi kell, tehát, hogy ez is sokat segít. És nálam a bevásárló listát azt tényleg úgy kell elképzelni, hogy ha most mondom a pörköltet példaként, tudom jól, hogy kell hozzá majd egy paprika, egy paradicsom, egy hagyma. Ezeket én mind részletesen felírom, egyrészt megnézem, hogy van-e itthon és egyáltalán kell-e venni, de hogy értitek, tehát hogy ilyen szinten én legalábbis leszoktam írni. Most lehet, hogy azt gondoljátok, hogy én sem vagyok normális, és biztos vagyok benne, hogy nem azt mondom, hogy egyedi eset, az kétlem, mert sokan írjátok, hogy listázni szoktatok, de hogy én ezt ilyen részletesen leírom, mert nagyon sokszor volt régen, hogy valami ételt kitaláltunk, hogy megfőzzük, és akkor akár 1-2 alapanyagot teljesen elfelejtettünk megvenni. És most már mivel, hogy gyakran főzök, ezért tényleg sokkal jobban tudom azt, hogy mihez mi kell, és akkor az szerint megy a bevásárlólista. Kis telefonomon van egy ilyen applikáció, és akkor ott mindig kipipálgatom, hogyha valami bekerült a kosárba, és akkor látom, hogy mikor lett üres a lista. És igen, nekem ez így, vagy nekünk ez így teljesen bevált. Sokszor van, hogy 1,5 hétre is néha ki tudom húzni azt, hogy ne kelljen Lidlbe menni. Bevásárlós videókból láthatjátok, hogy kb. Ilyen 30 000 forintot szoktunk ott hagyni egy hétre 2 főre, ez mindent lefed, reggeli, ebéd, vacsora, ha sütök valamit, gyümölcsök, amiket fogyasztunk, ki lehet számolni, hogy akkor ez kb. Egy hónapban mit is jelent, de mondom, azért egy hónapban 2-szer biztos, hogy van, hogy rendelünk valamit, vagy elmegyünk egy étterembe vacsizni, tehát ez még így pluszba jön hozzá, de úgy igazából ennél többet étkezésre nem szoktunk költeni. Az, hogy most kávét szoktunk inni, és azt nem látjátok, hogy veszek, mert a Nespresso-tól rendelünk, azt nem nagyon szoktam mutatni, de a lényeg, hogy Nespresso gépünk van, és olyan kávét iszunk, illetve 2-szer egy évben megyünk el venni egy ilyen 6-os csomagos BVT-t, ezt a betétet, vagy nem tudom minek hívják most hirtelen, amit a szűrt vízhez kell használni. 6 darabot veszünk, és egy ilyen kis betétke az egy hónapig jó. Ezért van az, hogy az sincsen ott a rendszeres bevásárlásnál, mert így szoktuk megvenni. Úgyhogy összességében ennyi lett volna ez a videó. Remélem, hogy bármit is tudtam ezzel valakinek segíteni, vagy csak végighallgattátok, mert támogattok ezzel. Tényleg kíváncsi vagyok, és írjátok meg, hogy mennyiben vagyunk hasonlóak, vagy mások esetleg. Én is nagyon szívesen hallgatok meg tippeket tőletek, hisz biztos vagyok benne, hogy még én is tudnék fejlődni, és szeretnék is ezen a téren. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy nálatok ez hogyan működik, vagy nem működik, és esetleg, hogy miért nem működik. Úgyhogy csak ismételni tudom magam, remélem, hogy tetszett, és hogyha igen, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk a következőben. Sziasztok!